Sziasztok! Hadd kérdezzünk már két kérdést. Mit jelent nektek a május 1-ét? Közben már itt a kollega el is indul. Miért vagytok itt? Miért jöttetek ki? Ünnepelünk. Ünnepelünk, mulatunk, szórakozunk. Evés, ivás. És jól érzitek magatokat? Rendben van minden? Programok? Persze, jók a programok, minden jó. Csak sok köcsög van. Ennél szebbet én sem mondhattam volna. Köszönjük szépen Gino-nak. Ez itt a Párásító Podcast, én pedig Charlie vagyok. Akik ma velünk vannak... Ficsor Zoltán, azaz Fifika. Balanek Dániel, azaz Gavron. És más nem, tehát a mondat végén pont van. Először is. Éjjel május elseje. Éjjel. Vagyis a munka ünnepe. Én megünnepeltem. Amit? Ma ledolgoztam egy laza 12 órát. Tehát azért az milyen vicces, hogy a munka ünnepe munkaszüneti nap. Egyébként. Nektek. Ekkor kéne a legtöbbet. Valamikor a munka ünnepét egyébként munkával ünnepeltik. Valóban. Illetve, hát aki még emlékszik rá, azt tudja, hogy május 1-én kötelező fölvonulás jövő ilyenkorra szerintem terveznünk kéne egy igazi vaper fölvonulást, böke, kis zászlókkal és nagy gőzökkel. Hát de mindig ezt csináljuk, tehát ez nem lenne újdonság, ha csak nem a felvonulási téren csinálnánk ezt. Ráadásul szerencsés is, mert jövőre péntekre esik. Mindenre gondolt is, már előre megnézte a naptárban. Óriási. És virsli sör sátor helyett likvid üvegszál vatta sátor. Üvegszál parti. Természetesen ingyen vatta cukros likvid. Néztétek a linkeket, amiket összepakoláztunk? Igen. Kezdjük akkor megint a ködös Albionból haladva, és akkor itt most ez erős idézőjelek között volt. A Obama adminisztrációval kapcsolatban, illetve az amerikai helyzettel kapcsolatban. Ott van egy Fehérházból született link, illetve egy petíció, Petitions White House Government, ahol is, ha jól olvasom, akkor meg akarják vétózni az FDA korlátozásokat az e-cigaretta tekintetében. Így van. Mégpedig azokkal a hogy hívják, érvekkel, amiket mi évek óta üvöltözünk, csak senki nem hallgatja meg. És mondjuk az egyik legnagyobb, hogy itt van, hogy e-cigarettes cannot be classified as a tobacco product, as there is no tobacco in it. Tehát az e-cigaretta nem osztályozható a dohány termékek közé, hiszen nincs benne dohány. Szépen halad egyébként az aláírásuk, ahogy nézem. Május 24-én lesz nekik határidős, és odáig kell 83 ezer párat összegyűjteni, és 17 ezernél tartanak. Az az igazság egyébként, hogy ahhoz képest nagyon kevés az aláírás szakasz kell nekik gyűjteni a lakosság, illetve ne is a lakosságot nézzük, a vaperek számához viszonyított aláírás. És igazából azért azt hozzá kell tenni, hogy ha már petíció, és nem ez konkrétan, akkor amikor a New Yorki kormány egyáltalán, tehát komplett e-cigarettát be akarta tiltani, akkor persze az egész amerikai vaper társadalom fellázadt, és csináltak egy ilyen petíciót, és kiraktam én is magyar fórumra, és hát utána néztem, vagy kértem a listát, hogy kik meg hányan írták alá, és konkrétan mondtam, hogy küldjék el, hogy hányan írták alá az országból. Azt hiszem, nem emlékszem, hogy 17 volt, vagy 27. És amikor én elküldtem a külföldieknek a mi petíciónkat, tehát kiraktam ilyen Facebook csoportokba, akkor azért ott tetemes mennyiség aláírta, tehát több százan. Tehát a mi mostani petíciónk állásához a külföldiek elég szépen hozzátettek. Kicsit szerintem már belefásultunk itthon a petíció aláírásokba, szerintem. Egyrészt,
Ezt, ha emlékeztek rá, akkor volt először egy darab petíciónk, aztán gyorsan lett kettő, és gyakorlatilag ez ilyen megosztása lett a petíció piacnak, hogy úgy mondjam. És igazából nem is tudom, talán 6 vagy 7 ezerig jutottunk el a saját petíciónkkal, a legelső petícióval. És nem gondolom, hogy ez a petíció gyűjtés, ez pontosan arra jó egyébként, sajnos ezt kell, hogy mondjuk, hogy akár petíciót gyűjtünk, akár kivonulunk az utcára, akármilyen demonstrációt próbál, nem az egyesület, nem a platform, nem a nem tudom, bárki ebbe az országba e-cigügybe meg akar szervezni, az pont az arra fog rájönni, hogy ugyanaz a 30-40-50 ember hajtja az e-cigis tábort, és gyakorlatilag a többi az nem képes arra, hogy fölemelje a seggét és megmozduljon. Na most én szerintem elég túlzó ez a szám, tehát én még ennyire se tippelném azt, aki azon túl, hogy elcigizik, tesz bármit az elcigis társadalomért. Ugyanakkor meg ugye van a másik fele, aki meg bármit tenne. Ez látszik is sajnos egyébként, küldött a Danger Call egy linket az északi átjáróból, és az április végi állapotot mutatja az FIS petíció aláírás összefüggésében, és a március 26-ai és az április 30-ai, tehát durván egy picivel több mint egy hónap statisztikáját veszi alapul, és nagyon behúztuk a kéziféket. Tehát nálunk 0,9% a változás. Igen, tehát most 10-8-ról 17. Mondjuk a spanyoloknál 10,2. Igen. Lehet, hogy azért, mert ahogy figyelgettem az elején, mi akkor ott sokkal aktívabbak voltunk, mint a hát nagy kiterjedési országok. Mi kezdtük legelőször. Pedig azért azóta lettünk, és szerintem ilyen szempontból nagyon hasznos lenne, hogyha aki csak látja, de ehhez megint nyilván olyan szintű összefogás kell, ami a mi országunkra nem jellemző, hogy ezt igenis naponta tessék megosztogatni, mert ha valakinek az ismerősének az ismerőse látja, és kedvet kap rá, vagy hallott már az elcigiről, és esetleg logikusan gondolkodik, hát ha aláírja. Mert ha valaki úgy írja ki, hogy kedves ismerőseim, nekem ez fontos, írjátok alá, akkor néhányan csak megtesz. Akár elcigiznek. Jövő héten fog az egyesület küldeni minden általunk föl elcigivel foglalkozó boltosnak, kereskedőnek levelet, amiben megpróbáljuk megtudakolni azt, hogy hány darab olyan szórólapra tart igényt, amit minden egyes küldemény mellé, ez egy A5-ös lap, ennek meg fog kapni a levéllel együtt a PDF formátumban az anyagát. Hány ilyen szórólapra tart igényt az elkövetkezendő fél évre? Úgyhogy ezúton is szeretnék mindenkit arra kérni, hogyha esetleg a szemetes ládájába kap egy levelet, nézzem már be oda is, mert elég sokan jelezték annak idején vissza, hogy ez kéretlen levélként veszi a levelező programjuk. De azért hosszuk rögtön, hogy ez milyen címről fog érkezni, hogy akkor tudják, mire, mit ne töröljenek ki. Ez az info@evaper.be. Vaper.hu e-mail címről fog kimenni. Van, akinek nem teszi be a spam szűrője a spam mappába, van, akinek beteszi. Ha valaki esetleg a jövő hét folyamán nem kapná meg a levelet, de ezt a saját oldalon is fogjuk közölni, az nyugodtan írjon az egyesület e-mail címére, és akkor fölvesszük vele a kapcsolatot.
És teszem azt, megteheti egy magamfajta egyszerű mezei magánember azt, hogy igényel néhány ilyen szórólapot, és teszem azt, ahol éppen Letölthető kollégium. lesz, igen. Ja, vagy letölthető. Aha. Letölthető lesz, és egyébként meg egy ilyen 20-30 ezer példányban akarjuk ezt kinyomni, nyilván majd az igényeknek megfelelően. Most nézem egyébként az aláírások, hogy állnak. Hát azt kell, hogy mondjam, hogyha az Egyesült Királyságot nézem, és ott még csak 32%, de hogyha az ő eddig összegyűjtött támogatásuk nálunk lenne, akkor 100%-on állnánk. Mert hogy nekünk 16.500 kéne. Ők már 17.700-an aláírták. És hányra becsüljük amúgy körülbelül, most így hárman vagyunk itt a magyar ecigis társadalmat. Már hogy mennyire fog nekünk fölmenni? Nem, hogy hányan vagyunk. Ja, hogy a társadalom hányan van. Hányan lehetünk körülbelül. 10 és 20 ezer közé szokták mondani egyébként a számot. Nagyságrendekben szerintem talán lehet egy 100 000 ember, aki megpróbálta valaha is az ECG-t. De hát inkább 50-et mondanék, én a 100-ban nem bízok, inkább 50. Az a baj, hogy van egy ilyen tudom, hogy mondjam, tehát egy ilyen forgó része az ECG-s tábornak, akik pályák abba hagyják. Nagyon sok az, aki párhuzamosan használja mind a két eszközt, nekem több ilyen ismerősem van, aki nem akar leszokni dohányzásról, imád dohányozni, de mert olyan helyen dolgozik, de mert költséget akar csökkenteni, ezért csak azokban a pillanatokban gyújt rá az igazi dohányra, amikor tényleg el tudja magát engedni, és egy ilyen jutalom. És amikor egyébként meg végzi a dolgos hétköznapjait, és benn van a munkahelyén, akkor meg néha beleszív az etáján. Hát nagyon sok az olyan ember, aki párhuzamosan használja. És nagyon sok az olyan, egyre több ilyen hirdetőt látok a fórumon, aki meg leszokott vele. Érdekes már, egyébként a már, munkahelyet... Már azért nem elcigarettázik. A munkahelyet mondod, és pont ma néztem a Scott Bonernek a csatornáját, és minthogyha egy picit kezdenénk kriminalizálódni, vagy nem is tudom, hogy hogy mondjam, tehát megint kezdjük azokat a kliséket elővenni, amik miatt a dohányzás ki lett szorítva. Tehát most a csatornának a legújabb videója, vagy éppen az a videó, amit néztem, az megint ez a lopakodó vépelés, és ez most már nem abban merül csak ki, hogy a technika hogy szívod, hanem direkt olyan likvid, aminek olyan az összetétele, hogy az íze megvan, a TH-ja megvan, cserébe nincsen gőze. Örülni is lehetne neki, de szerintem én úgy kezdem... Ez már tragikus tényleg. Én már ezt úgy kezdem észrevenni, mintha megint az lenne a történet, hogy már a munkahelyen már ez se. Mert az egy dolog, hogy mondjuk nálam nem lehet, de én nem örülök ennek az iránynak. Ez azért van, mert jó. És azért jó, mert jó. Tegyük hozzá megint csak, amit többször egyik közös ismerősünk, meg talán az elcigis társadalom nagy része ismeri, hadd ne mondjam, többször hangoztatta, hogy a tévéshopon és a felsőbb vezetésen kívül az életbe senki nem mondta, hogy ez leszoktató eszköz. Az elektromos cigaretta kifejezés csak a legelső szériás, én mondjuk elsőre osztrákot láttam, olyan cigikből jött, aminek tényleg barna volt a vége, vagy az egyik vége fehér, meg a másik. És igazából más kapcsolata nincs az elektromos cigivel, vagy az analóg cigivel, tehát a dohányos cigivel. A mai készülékek meg aztán olyan messze vannak tőle, mint Makó Jeruzsálemtől. Tehát se kinézetre, szinte semmire nem lehet, nem, semmire nem lehet, effektíve semmire nem lehet rámondani, hogy az hasonlítana bármivel a cigire. Igen, de ugye volt ez a nagyon szép történet, már múltkori podcastben is elmondtam, de a tüdődből jön. Érted? Tehát ha valaki indokot akar találni
hogy téged korlátozzon abban, hogy elcigarettázza, az meg fogja találni. Megtalálja, hogy ne. Meg hát azért megint csak hozzá tartozik, amikor odajönnek hozzám az utcán, hogy ez micsoda és meghalsz, mert káros, akkor azt szoktam mondani, hogy nézd, ha neked dohánygyárad lenne, akkor megértem, hogy perdén nézni arra, hogy én nem veszek meg naponta 800, meg 900 vagy 1000 forintért egy doboz cigarettát, hanem annyiból egy hónapig el vagyok a hobbimnak élek, és még az is lehet, hogy csökkentettem a rákos megbetegedésemnek a kockázatát, meg másokét is. Na, szerintem nagyon fontos az, hogy hogyan beszélünk magáról az e-cigarettázásról, és hogyan beszélünk azokkal, akik mondjuk kifejezik a nem tetszésüket. Vagy hogyan beszélünk a hatalommal, aki megírja a törvényeket. Tehát azt nem gondolom egyébként semmilyen szinten szerencsés dolog, hogy mondjuk két nagy vonulat van ebben az e-cigarettás, nevezzük így frontban. Ugye az egyik az ilyen, nem is tudom, ez a forradalom hevülettel átszőtt a törvénykezést és a törvényalkotókat fasisztázó, az magyar egészségügyet Mengeleinek nevező, SS-re emlékeztető, Goebbelsi propaganda fogásokkal kecsegtető, gyilkosozó kommunikáció. És ami, ne felejtsük, igen, hogy ami Szócskát tömeggyilkossi igen, szintre emeli. Hát, igen. Ami egyébként azért borzasztó, mert önmagával, a mondani valójával egyetértesz. Érted? Azzal nem értesz egyet, ahogyan elmondja. És ez így ebben a formában, kimerem jelenteni egyébként, hogy ez egy megosztó dolog. Tehát ugye a másik dolog az, hogy az összes keresztény szent így kezdte a működését annak idején, aki vértanúvá akart válni, hogy addig piszkált az oroszlánt, míg le nem harapta a fejét. De nem ez a célunk, az, hogy egy értelmes kompromisszumot tudjunk ebben az országban kialakítani, azt meg sajnos nem így kell. Tehát... A másik sajnos egyébként nem biztos, hogy nem lenne ez a fajta stílus, talán ha nem is ennyire durván célra vezető, mert azért, ha körülnézünk, és tényleg elvonatkoztatva az elektromos cigitől, illetve a mi ügyünktől, ha bár erre is ráhúzható, azért a szélsőségek világát éljük. És aki, tehát teszem azt, aki civil életből hozott példát, aki tanul, az pedál és hülye, aki meg hülyére gyúrja magát, az meg a menő. És sajnos itt is ugyanez van, hogy arra figyelnek föl, aki nem biztos, hogy letett annyit az asztalra, hogy érdemes legyen rá felfigyelni, viszont igen. Nagyon hang. Hát csak azért nem igen, szabad, a nem szabad abba az irányba a történelem elmenni. Pont nem ezt igazolja, hogy a szélsőség bármikor is jót tettek ennek a világnak. Nyilván hozzátettek, vagy elvettek belőle, de a világ nem a szélsőségek felé akar menni. Szerintem annak senki nem örül, hogyha egy figyelemfelhívásban ezeket a szavakat, amiket általad is már itt fel lettek sorolva, ilyeneket olvas vissza, eszköszön neki vissza, mert lehet, hogy nekünk semmi kötődésünk nincs a dologhoz, de nem kizárt, hogy valakinek megvan, és az nem szerencsés, hogyha, tehát én nem érzem senkiben azt a jogot, hogy feljogosítva érezze magát, hogy ilyen összefüggésben említsen embereket, illetve akár politikát is. Hát igen, azért gondolom Auschwitz felé egy marhavagomban nyilván más gondolatok szövődnének össze a Goebbels és az SS és a fasisztoid magatartása, mint ami ebben a megfogalmazásban
összefüggésbe lett hozva a dologgal, de nekem... Tehát a szélsőségeket próbáljuk meg egy picit venni, tehát ugye ami nekünk az elcigizés leglényege lenne, az az, hogy megmaradhasson, és törvényessé tehessék, tehát józanul cselekedjenek. Ehhez pedig az kéne, amiket ugye korábban elmondtunk. Ezzel viszont más se vált ki, az ember csak haragot a másik félből, illetve elutasítás szerintem. Így van. Ugye az előbb feljött, hogy beszéljük. Amikor akik ellenségesen amikor amikor a Demjén volt az Egyesületnek a tárgyalása, ugye az Andor és a Krisztián volt ott, akkor a Demjén bármilyen témát vetettünk föl, a vége mindig az volt, hogy nem vagyok meggyőzve. Nem vagyok meggyőzve. Tehát bármit próbáltunk bármilyen irányból közelíteni, mindig ez volt a vége, hogy nem vagy győzve. Hétfőn fog elmenni a levél az EU parlamenti képviselő jelölteknek, szintén az Egyesület levelembe állásfoglalást kérünk, és ugye, hogyha nem küldenek állásfoglalást, nekünk az is egy vélemény lesz ECG-vel kapcsolatban. Most körmelem a borítékokat. Nagyon kíváncsi leszek rá, hogy hányan fognak visszaírni. Az a baj egyébként szerintem, hogy igazából még nem nőttük ki magunkat nagy problémává, igazából még nem tartunk a társadalmi probléma szintjén a fokán, amikor a hanak muszáj bármit is tennie. Ez a fajta lebegtetett helyzette el leszünk még 2 évet, amikor majd az Unió véglegesen lezárja valamilyen módon az eretához való viszonyát, és itthon addig ez lesz. Tehát még patikába se tudok likvidet venni. Pont. Ennyi. Tehát ugye ez volt az eredeti elképzelés, hogy beviszik igen, a patikát. Igen, igen, de hát a gyógyszergyártók valami nem ugrottak erre olyan mértékben. Tehát ugye feljött a kérdés, hogy hogyan beszéljünk azokkal, akik ellenség, tehát az utca emberével, akik ellenségesen állnak hozzá, és úgy jönnek oda, hogy ezt ne szívjad, mert meghalsz. Én szerintem a saját véleményünk elmondásán túl adni nem tudunk rájuk. Maximum, ha egyrészt nem süllyedünk le a szintjükre, másrészt pedig megpróbáljuk türelmesen és kultúráltan elmagyarázni, amennyire tőlünk telik, hogy ez micsoda, aztán vagy meghallgatja, vagy nem. Hát illetve a micsodánál ugye azokat a szokásos sztereotípiákat is el lehet nyugodtan oszlatni, ha az embernek 5-10-20 perce van, ami egy kezdőnél általában felmerül, vagy egy átszokáson gondolkozónál, és sokszor téma például ez a fogényvérzés a fórumon is. Akár. Van erről egy nem túl friss, egy 2012-ben publikált cikk egy angol blogon, és ott is kitérnek erre, hogy ugye megrémítheti az embert az, hogy abba hagyja a dohányzást, elvileg egészségesebb életformát választ, a szervezete pedig erre úgy reagál, hogy ő azt veszi észre, hogy dohányzik, és vérzik az ínye. Pedig tulajdonképpen ez csak abból adódik, hogy nem érvényesülnek például a cigarettának, az analóg cigarettának azok a hatásai, amik elnyomják egyébként mondjuk a fogínyvérzést, mert például érszűkítő hatású a cigaretta, és ezért nem vérzik mondjuk az ínyed. De cserébe viszont a hajszál ereid, nek a vérellátása például rosszabb lesz, és hideg a kezed, vagy hideg a lábad. Azt senki nem mondja, mert hát az nem olyan feltűnő, mint hogyha fogmosás közben véreset köpsz. De nagyon jól le van írva egyébként a cikkben is, ettől nem kell megrémülni, meg kell nézni egyáltalán az összetevőidet, hogyha esetleg abba a kis százalékába tartozol
a közösségnek, aki allergiás, nem is allergiás, érzékeny a PG-re, tehát a propilenglikorra, nála előfordulhat ez intenzíven. De egyébként is, hogyha ilyen van, hogy előfordul, és tehát abba hagytad a cigarettát, és mondjuk kétszer-háromszor mosol fogat egy nap, akkor a szájhigiénére oda kell figyelni, egyeztetni kell a fogorvosoddal, használni a fogsejmet, a fogkefét, és legvégső soron, hogyha azt veszi észre az ember, hogy hát ennek ellenére is vérzik a foga, vagy a fog ínye, bocsánat, akkor a PG szinten kell csökkenteni. De én úgy gondolom, hogy ha idáig eljutunk, akkor mindenki nézze magába, és utána a fürdőszobában a tükör előtt magával számoljon el, hogy ő mondjuk megfelelő szájhigiénét tart-e fenn, és megvan-e tényleg a kétszeri-háromszori fogmosás naponta, és utána kezdjen el azon aggódni, hogy a cigaretta miatt, vagyis az elektromos cigaretta miatt vérzik a foga. Ez részemről nem volt sose kifogás, mondjuk én azon szerencsések közé tartozom, akik ezt nem tapasztalják negatív tünetként. A másik pedig épp azt akartam mondani a kedvenc veszőparipánk sokunknak, ez a hiperkezdőség, aki két-három napja e-cigarettázik, és már up-to-date mindenben, és utána megosztja a sokadszor föltalált spanyol viaszt, és utána ő az általános megmondó ember, de hát erről mindenkinek megvan szerintem a véleménye, nem tudom, ti hogy álltok ezzel. Elnök úr. Van hangout, tehát minden, szinte minden nap, ugye ezt már többször elmondtuk, kedden, csütörtökön, vasárnap kezdőknek, de a köztes részben is, ha följössz a fórumra, akkor vagy a kezdők topikban a hangoutot, vagy esetleg a mondjad már a... Kakasviadal. Nem a kakasviadal. A kakasviadal az vigyáz, az kakasviadal oda kiképzés kell. Az zárt. Nem, de én úgy gondolom, hogy ezt ne is mondjuk úgy, hogy mit tudom is én minden másnap, mert ha valaki akar, akkor bejön a másik hangoutba, tehát bárhol. De egyébként azért mondjuk azt el a többiek kedvéért, mert én is nem is tudtam, hogy mi ez tulajdonképpen ez a hangout, tehát egy néhány szóba, hogy miről szól. Én azt egyébként azt szeretném majd javasolni, hogy pont a kezdők topikjába ezt nevezzük át ezt a hangoutot, mert akinek nincsen gmailje, vagy aki, na mindegy, az nekem nem szúr szemet, hogy hangout, de ha az van ott, hogy beszélgetés kezdőknek kezdőkről, vagy valami hasonló, akkor már egyértelműbb a dolog, és egyből beugrik az ember oda, hogy na, akkor itt segíteni fognak. A hangout egy angol szó, senkinek nem mond semmit igazából első ránézésre. Egyébként ez a hangout, ahogy a Gavron itt az előbb kérdezte, ez ugye arról szólna, hogy fönn vagyunk 6-an, 8-an, maximum 10-en, és ott kamerával, mikrofonnal beszélgetünk egymással azokról. A kamera nem csak, hát azt is megemlítettem, hogy az is lehet, tehát hogyha valaki volt már ilyen, a Matyi is ott mutogatta, hogy így néz ki a tekerésem, most ez jó-e? Hát egy 40 perc alatt sikerült megszülni, hogy mi a gond. Tehát mindig vannak segítőkész emberek ott, akik ugranak. Charlie rávilágított a problémára, hogy a legnagyobb probléma az most a videóbeszélgetésekkel, hogy egymással beszélgetünk, és nem a kezdőkkel. Tehát megvan az a kemény mag, aki rendszeresen részt vesz ezeken a videóbeszélgetéseken, illetve konferencia beszélgetéseken, és a mai napig, ugye én nem régóta vagyok benne, de azért egy kezemen meg tudom számolni, hogy hányan jöttek oda, hogy figyelj, sziasztok, kérdésem lenne. Holott ezért ülünk ott, és hogyha nincsen kedd csütörtök vasárnap, akkor pedig a Maniac Vapors-ben szintén van egy ilyen topik, és ott mindig meg lehet találni az aznapi videóbeszélgetésnek a linkjét. Általában 6-7 órakor kezdődik, és akár évfélig is tart, tehát nyilván attól függően mennyit egyszer, beszélni. Igen. Valóban. Meg azért
Azért ez dühítő, ez nyilván szubjektív megállapítás, hogy miközben mi ott beszélgetünk a hangoutsba, folyamatosan izzik a kezdők topik, és irogatják, tehát billentyűzettel, hogy ez meg az nem működik, folyik a kazán, éget a kazán, stb. Holott ott vagyunk általában azért hatan heten, és arra várunk, hogy jöjjön valaki, és segíthessen. Kamerával meg tudjuk mutatni, azonnal tudunk válaszolni, nem kell rá várni 2 napot, hogy valaki rád írjon, stb. Stb. Nem hiszem, hogy olyat tudnának kérdezni, amit ne tudnánk ott megmutatni valamelyikünk. Tehát. Hát ez megint a lustaság, sajnos. Pedig itt hasznos lenne a lustaság, mert ha valaki lusta, akkor jöjjön oda és beszéljen, és ne írogasson. De... Igen, de amit ez veszőparipán már adások óta, hogy nagyon sok kezdő előtt kinyílt a világ kelet felé, és számolatlanul, válogatás nélkül, szakértelem nélkül, hozzáértés nélkül, előképzettség nélkül, és a többi, megveszünk valamit kintről, csak mert olcsó, csak mert olyanom nekem még nincs, és csak azért mert, majd ettől nem leszek kezdő, és itt hirtelen idézőjelet is rajzolok, mert nem attól lesz valaki profi, hogy drága készüléke van, vagy a másiknak úgy mutatja kifelé, hogy milyen menő cuccai vannak. Nem ezen fog múlni, de már sokszor elmondtam, és pont a mai nap találkoztam egy ilyen, nem is beszélgetés, a tapasztalattal, most pont az elmúlt héten, amiről beszéltünk, ugye a kínai DNA klónokról, és pont találtam egy topikot, ahol panaszkodnak rá, és az ember elkezd, tudjuk, hogy nem lehet szarból várat építeni, azt is tudjuk, hogy ha valaminek van egy ára, akkor az azért annyi, mert én se jókedvemben adnék mondjuk valamit 100 forintért, ha tudnék 20 forintért, hiszen akkor többet adnék el. A kínaiak bejönnek az olcsó másolatokkal, és ha valaki meg tud vele békélni, hogy vannak határai, amely határok lényegesen jobban behatárolják az embert, mint mondjuk egy eredetinél, akkor lelke rajta. De ha az a kezdő megveszi azt a klónt, és most én csak az elektronikáról beszélek, akkor és utána jön föl a fórumra kérdezni, mindenféle szakmai előképzettség nélkül, akkor hát egy idő után az ember föladja, fölemeli a kezét, és azt mondja, hogy barátom, csináld, ahogy akarod, én nem adok tanácsot, mert utána tényleg az lesz, mint amit a Blacky is mondott, hogy utána majd hozzám jössz panaszkodni, hogy miért ment tönkre, miért robbant föl. És pont a kínai DNA-val kapcsolatban olvastam, hogy olyan a minősége, hogy nem bírja azt a teljesítményt, és nem tudja azt a funkciót, gondolok itt arra, hogy nem lehet a kijelzőt kikapcsolni, a kijelzőt nem lehet elfordítani, tehát csak azokat a funkciókat nem tudja, amit mondjuk egy eredeti DNA elektronika tud. Mert ő nem sok mindent tud, elforgatom, kikapcsolom a kijelzőt, mondjuk csak a 20-asról beszélek most, kikapcsolom a kijelzőt, és 20 watton hajtom. A kínai, nem tudod elfordítani a kijelzőt, nem tudod kikapcsolni a kijelzőt, és ha 20 watton hajtod, vagy egy picivel alatta, jó eséllyel vagy letilt, vagy tönkre megy. És akkor itt el lehet gondolkozni, hogy kinek mi éri meg jobban. Nincsenek egyébként kétségeim, hogy a kínai nem fog fél év múlva már olyat csinálni, ami tudni fogja ezeket is. Nyilván nekik is végig kell menni egyfajta úton, hogy jót tudjanak gyártani. De igen, de ez pont az, hogy benne van a képletben az ár is. És amit mondtam, hogy nem véletlen annyi. Tehát azt a margint, azt senki nem azért határozza meg, hogy most fél év alatt gazdagodjak meg, és ne 5 év alatt, hanem észszerű keretek között ennyi a fejlesztésnek, a beszerzésnek és minden egyéb előállításnak a költsége. Én ide a rozsdás bökőt, hogy elektronikában azt a szintet olyan biztonsággal
nem lehet olyan áron, és ez a harmadik összetevő, nem lehet olyan áron adni. És az Alin is megjelentek már azok a DNA elektronikák, amik lehet, hogy jobbak valóban, mint ez az első klón széria, viszont nem is annyiba kerül. Tehát ott azért már lényegesen kisebb volt a különbség az eredeti, meg a klón között. És akkor jön a harmadik verzió. Ha már van mondjuk a kettő között $50, akkor tudod mit, nem is $50, hülye vagyok, mert ez csak az elektronika. Van közötte 4, 5, $10, akkor én bizony tojok arra, hogy eredeti vagy klón, és megveszem az eredetit, mert nekem többet ér az, hogy tudom, hogy van kihez mennem, van normális szapportom, náluk lehet reklamálni, hogyha probléma van, és bizony kinyalják a seggemet. Mert az eredetinél, hogyha bármi gondom van az elektronikával, jelzem egy levélben, ők küldik az újat, még a régit, hogyha lefényképezem, és azt mondom, hogy használhatatlan, vissza se kell küldeni. Na, én kidühöngtem magam a DNA elektronikákkal kapcsolatban. Nekem ezzel kapcsolatban egyébként egy másik problémám van, ha már a mindent megvásárolunk kezdőkről van szó. Na most ugye mi viszonylag könnyű helyzetben vagyunk, mert mi végig jártuk a szamár létrát. Tehát én magamat is merem nagy öregnek nevezni, mert én is ezzel a cigi formájúval kezdtem, mert akkor még csak az volt. De a mai kezdőknek, aki esetleg ezt hallgatja, nagyon fontos lenne azt tudatosítani magába, hogy egy egóról nem lehet ugrani egy 100 wattot tudó dual coil genesisre. És most kisarkítottam a példát. Habár sokan ezt megcsinálják. Lehet, szerintem lehet, nincs az a semmi gond. Csak akkor a két ugrás között van mondjuk egy másfél hónap intenzív olvasás, megkérdezés. Igen, pont ezt akartam mondani, hogy legalábbis anélkül, hogy ugye Blackinek a rendkívül jó és köznyelven is érthető oktató és bemutató videóit végig ne néznék, illetve a fórumon azt mondom, jó, ott elveszik az információ, ugye azért pörögnek az események, ugyanakkor, ha valaki megkérdezi, nem hiszem, hogy bárkit elküldtünk volna a francba. Sőt, megint csak egy saját példát kell hoznom. A régebben én sokkal szívesebben segítettem a kezdőknek, de amikor látom azt, hogy feltesz valaki egy kérdést, majd mi azt megválaszoljuk, és megint csak a lustaságot tartunk, mi azt precízen, pontosan úgy megválaszoljuk, hogy meg is érti, jön a következő, és két hozzászólással később pedig felteszi ugyanazt a kérdést. Tehát arra nem képes, hogy legalább egy oldalt végig pörgessen annak érdekében, hogy neki könnyebb legyen, hanem inkább eléri egy idő után azt, mint amit nálam már nagyon régóta sikerült elérni a hozzá nem értő és tudálékoskodó kezdőknek, hogy nem írom oda. Tapasztalja meg, tehát ha valakiben annyi nincs, mint amennyi bennem volt régen, hogy legalább Blackit bombáztam az e-maileimmel, és próbáltam amennyire lehet rá hallgatni, akkor én arra azt tudom mondani, hogy ne is elektromos cigizzen. Vagy változtasson a hozzáállásán. Igen. És akkor egy kis vidámabb téma is kerülhet most már terítékre, hogyha megint ennyit ekésztük az újakat, vagy azokat, szegény akik kezdők beleugranak kezdőként az ilyenekbe. A belépő a Wanker bunkerbe, kérem szépen, mert minden, ami nincs fönt a YouTube-on, ismertető vagy ismertető formájában, az nincs. Tehát, hogyha valaki nagyon elégedetlen azzal, hogy milyen likvideket lehet itthon kapni, akkor keverjen előre készítettet. Ha ezzel is elégedetlen, akkor pedig fog egy szivart, némi alkoholt, és elkészíti magának a szivarból a saját likvidjét. Erre majd megint be fogunk tenni egy linket, a videót beágyazzuk. Senki ne próbálja ki. Egyébként most azért szólok, senki ne próbálja ki. Óva intenék mindenkit. Azért az az eljárás, amivel akár a szivar, vagy teszem azt a cigi készül, tehát mi azt próbáljuk elkerülni. Tehát akkor nehogy már visszamásszunk.
a fára, tehát... Egy nyers dohány, szerintem egy nyers dohányból minden további nélkül lehet próbálkozni, kísérletezni. Tehát a nem kezelt fermentált dohányról igen. beszélünk. Igen. Ugye önmagában a dohánylevél az még nem dohány. Tehát ahhoz, hogy azokat a jellegzetességeket föl tudja vonultatni, amit a dohány, a szívható dohány föl tud, az fermentálni kell a levelet. Azt meg nem hiszem, hogy valaki otthon a kertben ülteti a dohánypalántát, azt neki el fermentálni utána a dohánylevelet. Már csak azért sem, mert ugye tudjuk, hogy itt minden embargós és mindenhez valamilyen jogszabályi megfelelés kell, és papír. Így van, és hogyha már leszetted a levelet, már akkor azzal jogszabályt sértesz. Szóval nem egyszerű. Azzal viszont, mondjad? De ezt a cigiből szivarbó gyártok nikotint meg likvidet, ezt kerüljük nagy Viszont arra nagyon jó ez a videó, hogy az analógiát megértse az ember. És elkezdjen mondjuk teljesen más dolgokkal kísérletezni. Akár mindenféle gyógynövényekkel, vagy erős paprikával, vagy valami hasonló, valamivel egy kicsit ízesebbé teheti a sajátját. Tehát mondjuk én ilyen szempontból a kísérletezést jónak tartom, viszont ugye ez is úgy kezdődik, hogy utána járás. Viszont az eszetlen kísérletezéstől óvaintek mindenkit. Tehát először tehát ne félje bevallani, hogy ez nem jött össze. Mert És öntse ki a lefolyóba, tehát ne legyen a mentol az utolsó mencsvár. Beszéltük már múltkor, hogy mit beszéltünk, hogy körülbelül, hogy valaki elmondhassa magáról, hogy na már van némi tapasztalatom a keverésben, durván egy olyan 1-2 litert biztos a lefolyón kell leeresztenie. Hát, hozzáteszem, ehhez is van olyan tudásanyag, ha csak a fórumot nézem, ahol ha azt valaki betartja, akkor már nagy butaságot nem csinál. Mondjuk ez az 1-2 liter a lefolyóba, ez főleg akkor jön elő, hogyha valaki elkezdi az ízeket kombinálgatni. Persze, tehát, persze. Ahhoz kell az igazán nagy gurmanság, hogy rájöjj arra, hogy melyik ízekkel vannak fedésben, meg melyikkel nem, és hogyha valami szar, nem elég, hogy leírták, hogy szar, azt neked biztos, hogy ki kell próbálni, hogy az tényleg az. És akkor ennek a vége az szokott lenni, hogy a lefolyóba végzi, de ne a ment, tehát még egyszer mondom, ne a mert legyen a rossz likvidnek a menekítője, azt ki kell önteni. Pont. Ennyi. Én ezért szoktam csak PG-be keverni legelőször, és hogyha ha ott az a 30 millinyi PG jó működik, akkor utána lehet tovább lépni. De azt még mindig könnyebben kiöntöm a lefolyóba, mint egy bekevert nagyobb mennyiségű likvidet. Azért azt is tegyük hozzá, hogy jó, egy bizonyos szintig szubjektív, de azért, ha valami nagyon rossz, az általában nem is biztos, hogyha most természetes alapanyagokból való keverésből indulunk ki. Tehát ha egy azt mondja, hogy jó, egy meg azt mondja, hogy rossz, annak még lehet esélye. Adásunk nem ért véget. A beszélgetés további részét a weboldalon, vagy a podcastre feliratkozva tudod meghallgatni. A műsorban elhangzott linkek megtalálhatóak az adás oldalán, melynek címét a leírásban találod.